Az Underground Panic egy 2-től 4 főig játszható társasjáték, amelyben a játékosok ürgéket vezetnek végig a járatokon, hogy közben minél több pontot gyűjtsenek össze, és minden ürgét kiszabadítsanak, mielőtt az ürgelyukakat elönti a víz. A doboz tartalmaz magyar játékszabályt, egy játéktáblát, képességlapkákat, vízkorongokat, bónuszkorongokat, kezdőjátékos jelölőt, sérüléskártyákat, jutalomkártyákat, akciókártyákat 4 különböző hátlappal, kavicsokat, egy darab szín és egy darab iránykockát, 4 ürgefigurát és egy húzózsákot. Helyezzük a játéktáblát a játéktér közepére, a 4 ürgefigurát helyezzük a startmezőre, a bónuszkorongokat szórjuk a húzózsákba, és minden ürgelyük ilyen kör alakú mezőjére húzunk egy-egy bónuszkorongot, keverjük össze jól a zsákban a bónuszkorongokat, és minden ilyen mezőre tegyünk fel egyet véletlenszerűen. A többi korongot hagyjuk a zsákban, a zsákot pedig tegyük félre. Az akciókártyákat hátlapuk alapján 4 pakliba kell szétválogatni, a paklikat külön-külön meg kell keverni, és a számokra kijelölt helyre kell rakni, képpel lefelé. A sérüléskártyákat keverjük meg, és képezzünk belőlük egy képpel lefelé fordított paklit a számokra kijelölt helyen. A vízkorongokat készítsük a játéktábla mellé, és az első mezőre helyezzünk fel egy vízkorongot, a kavicsokat is helyezzük a játéktábla mellé, a képességlapkákat keverjük meg, ezt követően képezzünk belőlük egy lefordított paklit, és 4 lapkát fordítsunk fel erre a 4 mezőre. A jutalomkártyákat keverjük meg, és válasszunk véletlenszerűen annyi kártyát, amennyi játékos részt vesz a játékban, tehát egy 4 fős játék esetén 4 jutalomkártyát kell képpel felfele fordítva ezekre a mezőkre helyezni. A többi jutalomkártyára nem lesz szükség, vissza lehet rakni a játék dobozába. Az lesz a kezdőjátékos, aki legutóbb járt barlangban, ő megkapja a kezdőjátékos jelölőt, helyezzük a közelbe a 2 dobókockát, és a kezdőjátékossal kezdve az óramtató járásával megegyező irányba haladva minden játékos dobjon magának 6-szor a színkockával, tehát ezzel, és minden dobás után a megfelelő színű akciópakli tetejéről egy-egy kártyát kapnak a játékosok. A 6 kártya felhúzása után pedig a 7. kártya szabadon választható, tehát bármelyik pakli tetejéről elvehető. Fontos, hogy az előkészületek során csak a 4 akciókártya szín számít, a dobókockán ugyanis van egy fehér, illetve egy fekete oldal is, ezeket ilyenkor nem veszük figyelembe, újra kell dobni a kockát. Tehát tegyük fel, hogy egy játékosnak így alakul a kezdőkeze, zöld, sárga, sárga, zöld, kék, ezt újra kell dobni, mert fekete lett, sárga, megvan a 6 kártya, amit a kocka alapján megkap a játékos, és választhat egy 7-et, mivel pirosat egyáltalán nem dobott, úgy dönt, hogy elveszi ezt innen, így minden játékos 7 lappal kezdi a játékot. Erre van egy emlékeztető itt, azaz 6 fehér kockás kártya, illetve egy 7. fekete, ami mindig azt jelenti, hogy egy tetszőleges kártya elvehető. A játékosok kezükbe veszik a kártyáikat úgy, hogy a többiek ne lássák, mi van azokon. Ezt az ürgejáratot hamarosan elönti a víz. A víz itt már meg is jelent, és az ürgék ezeken a járatokon keresztül próbálnak kijutni a 2 kijárat valamelyikén, miközben igyekeznek minél több pontot összegyűjteni. A játékosoknak nincs saját ürgéjük, mindegyik ugyanolyan színű, így a játékosok a körükben szabadon választhatnak majd az ürgék közül. Az ürgék a járatokon haladás közben pontokat, bónuszokat szerezhetnek, amelyekkel vagy könnyebben boldogulnak, vagy a játék végi pontszámokat gyarapítják. A kijáratnál jutalomkártyák is szerezhetők, a víz pedig egyre inkább elönti majd az ürgejáratot, és legkésőbb a 11. forduló végén minden ürge kijut ebből a járatból, vagy a víz miatt, vagy azért, mert valamelyik játékos kijuttatta őt. A játék végén pedig a legtöbb ponttal rendelkező játékos lesz a győztes. Egy fordulóban a kezdőjátékossal kezdve az óramtató járásával megegyező irányba haladva minden játékos egyszer kerül sorra, és amikor egy játékos sorra kerül, kiválaszt először is egy ürgét, egyértelműen jeleznie kell, hogy melyik ürgét választotta, majd azt is meg kell határoznia, hogy az ürgével milyen irányba kíván elindulni. Ebből a kezdőmezőből például 4 irányba is elindulhatnak az ürgék, így a soron következő játékos kiválaszt egy ürgét, és egyértelműen jelzi, hogy milyen irányba szeretne elindulni. Mondjuk
a játékos ide helyezi az ürgéjét. A járatokon haladásnak mindig van valamilyen költsége, ezeket a költségeket a kézben tartott lapokkal lehet kifizetni. Itt például látható, hogy ahhoz, hogy ezen a járaton áthaladhassunk, egy kék és 2 sárga kártyára van szükség, tehát egy kék színű, illetve 2 sárga színű kártya eldobásával ez az ürge áthaladhat ezen a járaton. Az eldobott kártyák a megfelelő színű akciópaklik fölé kerülnek egy dobópakliba képpel felfelé. Amikor egy játékos sikeresen átmozgatta az ürgét egy járaton, akkor az új mezőre érkezve megkapja az ott látható jutalmat, egyrészt kártyákat, másrészt pedig, hogyha van ott bónuszkorong, akkor azt is megkapja. Ez a játékos az ürge idejuttatásával kap egy sárga, egy piros, illetve egy zöld akciókártyát, tehát húz a sárga, a piros, illetve a zöld pakliból egy-egy kártyát, ezt a játékos a kezébe veszi. A bónuszkorongok sokfélék lehetnek, például újabb kártya szerezhető, egy kék, egy zöld, egy piros kártya. A fekete színű kártya egy tetszőlegesen választott akciókártyát jelent, tehát a játékos választhat a sárga, piros, kék, illetve zöld paklik közül egyet, és onnan húz egy kártyát. A kockaikon azt jelenti, hogy a színkockával kell dobni, és az alapján kap a játékos kártyát. Ugye a 4 akciókártya szín egyértelmű, a feketével bármilyen választható, a fehér esetében viszont nem kap jutalmat a játékos, ugyanis a fehér szín azt jelenti, hogy semmi, ami jutalom esetében hátrány, azonban valamikor költségként kell beadni azt, amit a kocka mutat. Ilyenkor jól jöhet, hiszen akkor nincs további költség fehér színdobása esetén. Láda bónuszkorong esetén a játékos a tábla jobb alsó sarkában látható 4 képességlapka közül választhat egyet. Ez a láda ikon emlékeztet arra, hogy a láda bónuszkoronggal innen lehet választani. És a játékos a választott képességlapkát maga elé helyezi, a helyére pedig a képességlapka pakliból felfordít egy újat. Tehát a mezőről, amire érkezünk, megkapjuk a kártyajutalmakat, illetve amennyiben van bónuszkorong, annak jutalmát is megkapjuk, a bónuszkorongot pedig minden esetben vissza kell helyezni a húzózsákba. A játék során előfordul, hogy egy ürge kaviccsal rendelkezik. Ha egy ilyen ürgét mozgatunk majd egy járaton keresztül, akkor az ürge magával viszi a kavicsot, megkapja az új mezőn a jutalmakat, ha van bónuszkorong, akkor azt is, illetve ha ennél a mozgatott ürgénél van kavics, akkor azt is megkapja a játékos. Bár az első mezőnél ez a lehetőség még nem áll fenn, a későbbiekben nem csak lefele, hanem oldalirányba is mozgatható egy ürge. Erről a mezőről például ez az irány is választható, tehát egy ugyanazon a szinten lévő mezőre is átmozoghat az ürge. Azonban visszafele sohasem, ezt a nyilak jelölik, tehát csak a nyíl irányába lehet mozogni. Így tehát egy játékos a körében dönthet úgy is, hogy ezt az ürgét például erre a mezőre mozgatja át, és az itt lévő költségek megfizetése után megkapja ebben a teremben a jutalmakat, és ha van itt bónuszkorong, akkor azt is. A mozgás költségeinél nem csak kártyaszínek jelennek meg, hanem toboz, levél, illetve dióhéj ikonok is. Ebben az esetben tehát, hogyha itt szeretnénk áthaladni, szükség van egy toboz, egy levél és egy piros kártya eldobására. Ilyenkor tehát nem fontos, hogy a toboz, levél vagy a dióhéj milyen színű kártyán van, csak az ikon számít. Tehát egy játékos, amikor sorra kerül, kiválaszt egy ürgét, eldönti, hogy milyen járaton szeretne haladni, ezt egyértelműen jelzi, befizeti a járaton látható költségeket, megkapja az érkezési mező jutalmait, bónuszait, majd a köre végén legfeljebb 2 kártyáját elrakhatja a saját pofazacskó pakliába. Ide csak olyan kártyákat lehet helyezni, amelyek pontértékkel bírnak. Ezen például nincs pontérték, ezen sem, ezen viszont látható, hogy 1 pontot ér majd, illetve van 2 pontot érő kártya is. A játékos tehát a köre végén legfeljebb 2 ilyen pontértékkel bíró kártyát kiválaszthat, és azt lefordítva maga elé helyezi. A pofazacskó pakliba helyezett kártyák a játék folyamán már nem használhatók semmire, azonban a játék végén pontokat érnek. Azt is figyelembe kell vennünk azonban, hogy így a kezünkből a pofazacskó pakliba rakott kártyák már nem állnak a rendelkezésünkre a mozgásoknál. Az aktív játékos a köre végén még le kell, hogy ellenőrizze, hogy legfeljebb 7 kártya maradjon a kezében. Ha 7-nél több kártya marad a kezében, akkor el kell dobnia annyit, hogy maximum 7 maradjon a kezében. Ezután a tőle balra ülő játékoson a sor. Elképzelhető, hogy egy játékos a körében nem tud, vagy nem akar egyik ürgével sem következő szinten lévő mezőre, vagy oldalra mozogni.
Ilyenkor a játékos kiválaszt egy ürgét, ami helyben marad, és elfekteti azt. Ezzel jelezze, hogy ez az ürge helyben marad. Már fekvő ürge nem választható helyben maradásra, és helyben maradás esetén a mezőn látható kártyafelhozási lehetőségek közül egyel kevesebbet választhat a játékos. Tehát egyel kevesebbet választhat, mint amennyi a mezőn szerepel. Fontos, hogy ilyenkor hiába volt az ürgénél kavics, elfektetés esetén az nem vehető el, tehát ez a játékos csak 2 kártyát választhat, és amennyiben úgy alakul, hogy bónuszkorong is van itt, azt sem veheti fel a helyben maradást választó játékos. Ezután azonban ugyanúgy, mintha lépett volna, a pofazacskó pakliába helyezheti 2 kártyáját, illetve le kell ellenőriznie, hogy legfeljebb 7 kártya maradjon a kezében a köre végén. Olyankor is előfordulhat, hogy egy játékos helyben maradásra kényszerül, amikor a mozgásához olyan járatot választ, amihez nem biztos, hogy ki tudja fizetni a költségeket. Például szükség van egy tobozra, egy sárga, illetve egy zöld kártyára, továbbá dobni kell a színkockával, és elképzelhető, hogy nem lesz további költség, tehát csak ezt a 3 kártyát kell beadnia, vagy választhat, hogy milyen kártyát ad be pluszba, de a kocka kijelölhet olyan kártyát is, amivel már nem rendelkezik, tehát például itt 2 zöld, egy sárga és egy tobozkártyával tudna tovább haladni, de ha valamelyik költséggel nem rendelkezik, automatikusan el kell fektetni, a helyben maradást kell választani, és a felhozási lehetőségek közül egyel kevesebbet választhat. Ezért fontos tehát, hogy egy játékos a körében egyértelműen jelezze, hogy melyik ürgével, melyik járattal próbálkozik meg, még mielőtt a költségeket kifizetni. Ha valaki már a startmezőn úgy döntene, hogy elfekteti valamelyik ürgét, akkor legfeljebb 3 kézben adott kártyáját eldobhatja, és helyettük egy-egy tetszőleges színű kártyát húzhat fel. Egy fordulóban tehát minden játékos egyszer kerül sorra, és amikor újra a kezdőjátékoson lenne a sor, akkor kezdődik a következő forduló. De még a forduló végén a víz terjed, ilyenkor a következő még nem letakart számú mezőre egy vízkorong kerül fel, és az első, illetve a második vízkorong még nem áraszt el egyetlen mezőt sem. Azonban a későbbiekben, ahogy látható, a játéktábla zónákra van osztva, tehát ez a 3-as zóna, ezek a mezők a 4-es zónába tartoznak, ezek a mezők az 5-ös zónába, és így tovább. És amikor olyan zónát önt el a víz, amiben van legalább egy ürge, akkor a játékosok sérülnek. Tegyük fel, hogy a második forduló végén ez a helyzet, és a 3-as számú vízmezőre felkerül egy vízkorong. Most minden játékos annyit sérül, amennyi ürge összesen ebben az újonnan elöntött zónában maradt. Jelen pillanatban tehát minden játékos egyet sérül. A sérülés azt jelenti, hogy minden játékos a sérülés pakliból annyi kártyát húz, amennyit sérült, jelen esetben tehát egyet, hiszen ebben a zónában egyetlen ürge maradt. A sérülés kártyák között 0, -1, -2 és -3 pontértékűek lehetnek, és a felhozott sérüléskártyákat a saját pofazacskó pakliba kell helyezni képpel lefelé. Ezek a kártyák a játék végén mínuszpontokat érhetnek tehát. Sérülés esetén minden játékos, aki sérüléskártya felvételére kényszerül, húz a felhozott sérüléskártyák számával megegyező számú, szabadon választott akciókártyát. Tehát ha most egy játékos egy sérüléskártyát kell, hogy felhúzzon, akkor a 4 akciópakli bármelyikéből választhat egy kártyát. Ha valaki 3-at sebesülne, akkor 3 kártyát húzhat fel, így. Azonban a 7-es limit fölé nem lehet menni, tehát legfeljebb annyi akciókártyát húzhatnak így a játékosok, hogy legfeljebb 7 legyen a kezükben. Továbbá az is fontos, hogy ilyenkor nem rakható a pofazacskó pakliba egyetlen kártya sem. Tehát a saját körünkben mehetünk 7 kártya fölé, és csak a körünk végén kell eldobni annyit, hogy 7 maradjon, illetve a saját körünk végén elrakhatunk legfeljebb 2 kártyát a pofazacskó paklinkban, azonban itt a forduló végén gyakorlatilag egyik játékos sem aktív, jön a víz, a játékosok sérülnek, és bár akciókártyákhoz juthatnak, 7 fölé nem mehetnek, és a pofazacskó pakliba sem rakhatnak pontkártyákat. Az, hogy melyik pakliban mire számíthatunk, a paklik alatt látható, és ez a sorrend egyben a gyakorisági sorrend is, tehát a sárga pakliban jó eséllyel sok maggal találkozunk, emellett pedig bogyók, illetve tobozok is előfordulnak. Ezek tehát segítenek a döntések meghozatalában és a mérlegelésben, hogy mire lesz nagyobb szükségünk. Egy ilyen helyzetben tehát, hogyha ide kerül a vízkorong, ebben a zónában 3 ürge is van, így minden játékos 3-at sérül,
Tehát 3 kártyát kell felhúzni a sérülés pakliból. Vízzel teli zónában nem maradhat ürge, a víz áttaszítja az elöntött mezőkön álló kisürgéket a következő zóna egyik mezőjére. Az, hogy melyik ürgét hova taszítja át, az iránykockával kell meghatározni. Minden érintett ürge esetében külön-külön kell dobni a kockával, tehát ez az ürge ebbe az irányba fog tovább haladni, ez az ürge ebbe az irányba, ez az ürge pedig ide lejön. Ha az elöntött zónában még maradt volna bónuszkorong vagy kavics, azokat le kell venni, ezeket senki sem kapja meg. Végül pedig, ha vannak olyan ürgék, akik a többiekhez képest leghátul helyezkednek el, tehát a legalacsonyabb számú zónában, egy-egy kavicsot kell tenni hozzájuk. Itt most 3 ürge is leghátul van ehhez képest, így ez a 3 ürge egy-egy kavicsot kap. Emlékezhetőképpen akkor lehet kavicsot szerezni, amikor kavicsal rendelkező ürgét mozgatunk. Egy ürge mellett csak egy kavics lehet, ha minden ürge ugyanolyan hátul van, tehát például egy ilyen helyzet elképzelhető, akkor egyikük sem kap kavicsot, és tegyük fel, hogy már egy ürge kijutott, ő már nem számít bele a sorrendbe, tehát csak a járatban lévő ürgéknél kell megvizsgálni, hogy van-e olyan, aki a többiekhez képest leghátul van. Ez vagy ezek a leghátul lévő ürgék egy-egy kavicsot kapnak ilyenkor. A megszerzett kavicsok arra lehetnek jók, hogy egy kavics elköltése esetén újra lehet dobni a színkockával, ha nem tetszik, amit eredetileg dobtunk. Több kavics elköltésével ezt többször is meg lehet tenni egymás után. 2 nálunk lévő kavics elköltésével pedig egy kockadobást teljesen figyelmen kívül lehet hagyni, azaz automatikusan teljesítettnek számít. A forduló végén, ha van fekvő ürge, akkor azt fel kell állítani, és a kezdőjátékos jelölő az aktuális kezdőjátékostól balra játékoshoz kerül, ő kezdi a következő fordulót. A játékosok tehát bármelyik ürgét mozgathatják, vagy helyben is maradhatnak velük, újabb kártyákhoz jutnak, bónuszokat szereznek, pofazacskóba pontokat raknak, esetleg sérülhetnek, és nézzük meg most pár képességlapkát, ami a játékosok segítségére lehet a járatokban haladások során. Ez például bármilyen színű kártyaként beadható, előnye, hogy nem számít bele a kézlimitbe. A többi ilyen kártyaképességlapka is hasonlóan működik, adott színű kártyaként beadható, amikor erre szükség van. Ez a lapka például tobozként vagy levélként beadható, például egy ilyen haladás költségeként. Az alvó ürge akkor is maximális kártyahúzást biztosít, hogyha elfektetjük az ürgét. Tehát például, ha úgy döntünk, hogy elfektetjük ezt az ürgét, és van nálunk ilyen képességlapka, akkor azt beadhatjuk, és az összes kártyát felhúzzuk, ami a mezőn látható, nem pedig egyel kevesebbet, mint rendes esetben. Az áthúzott kocka beadásakor elkerülhetünk egy kötelező kockadobást. Ez a lapka gyakorlatilag egy kavicsként használható, tehát újra dobhatunk egy kockát, vagy 2 ilyen lapka, illetve egy ilyen lapka meg egy kavics beadásával teljesítettnek tekinthetjük a kockadobást. Sérülés esetén minden egyes eldobott dióhéjkártya egy-egy sérüléskártya felhúzását semlegesíti. Tehát ha például valaki 3-at sebesülne, és 3 kártyát kellene felhúznia a sebesülés pakliból, és eldob egy ilyen dióhéjat, akkor csak 2 sebesülést kell felhúznia. Vannak dióhéj lapkák is, ugyanaz a funkciója, tehát elkerülhető egy-egy sérüléskártya felhúzása. Vannak dióhéjá átalakító lapkák, illetve kártyák is. Ez a lapka például egy bármilyen kártya eldobásával együtt egy tobozt, vagy levelet, vagy dióhéjat eredményez. Ez a lapka egy további bármilyen kártya eldobásával együtt dióhéjat eredményez. Ez a kártya egy másik tetszőleges kártya eldobásával együtt tobozt, levelet, vagy dióhéjat eredményez, és így tovább. Vannak színátalakítók, ilyenkor a lapka mellé el kell dobni egy látható színű kártyát, és az megváltozik a másik látható színre, tehát például ezt a lapkát használjuk, és eldobunk egy zöld kártyát, akkor az kékké alakul, ez is hasonlóan működik. Ezek tehát azok a lehetőségek, amelyek megkönnyítik a játék során az utunkat. A játék pedig akkor ér véget, amikor az utolsó ürge is kijön az ürgejáratokból. Egy ürge kijuthat úgy, hogy egy játékos valamelyik járaton kijuttatja. Ilyenkor a játékos, aki kijuttatta ezt az ürgét, felvehet egy jutalomkártyát, és azt a pofazacskó pakliába helyezi képpel lefelé. Ezt csak akkor teheti meg, hogy a kártya feltételeit teljesíteni tudja.
Például, ha a játékos egy ürge kijutatásakor legalább 2 tobozzal rendelkezik, akkor ezt elveheti, és képen lefelé berakhatja a pofazacskó pakliába, a játék végén ez 3 pontot fog érni. Itt például rendelkezni kell a látható kártyákkal, és 5 pontot ér a játék végén. Fontos, hogy ezek nem költségek, tehát nem kell beadni őket, továbbra is a kezünkben maradnak ezek a kártyák, még ha el is vinnénk ezt a jutalomkártyát. Ugyanis a játék folytatódik, és az a játékos, aki kivitt egy ürgét, ugyanúgy sorra kerül, tehát a játék addig tart, amíg minden ürge ki nem jut. Legkésőbb a 11. forduló végén minden ürge kijut a szabadba, hiszen kijönti őket a víz. Ezt a forduló végi kijöntést ugyanúgy meg kell csinálni, mint minden forduló végén, azaz a játékosok sebesülhetnek, dióhéjakkal ezt semlegesíthetik, és amikor minden ürge kijutott, a játék véget ér, és a pontszámolás következik. Fontos, hogy amikor az ürgéket kijöntik, tehát nem egy játékos által kerülnek a felszínre, nem vehető el jutalomkártya, de mint ahogy említettem, egy játékos a játék befejezéséig játékban marad, és akár több ürgét is kijuthathat, így a játék végén egy játékosnál akár több jutalomkártya is lehet. A játékosok ezután összeszámolják a pontjaikat. A pofazacskó pakliban a pontértékeket össze kell adni, tehát pontok kaphatók bogyókért, makkokért, jutalomkártyákért, ezekből pedig le kell vonni az esetleges sérüléspontokat, és aki az összegzés után legtöbb ponttal rendelkezik, nyert. Van olyan jutalomkártya, aminek nincs feltétele, ez simán 2 pontot ér. Vannak olyanok, amelyeknél valamilyen feltételt kell teljesíteni a kijutás pillanatában. Ha maradt legalább 2 kavics, ez 3 pontot ér. Ha egy kártya sincs a kezünkben, a kijutás pillanatában 3 pontot ér. Dobni kell a színkockával, és ha legalább egy ilyen kártya van a kezünkben, az 3 pontot ér. Ha legalább 2 makk, levél, toboz van a kezünkben a kijutáskor, ezek 3 pontot érnek. Ha maradt legalább egy képességlapka előttünk, 4 pontot ér ez a kártya. Ha a jelzett színekből vannak kártyák a kezünkben, 4, illetve 5 pontot érnek ezek a kártyák. Ez a 2 jutalomkártya pedig a játék végén nálunk lévő elemekért ad pontot, annyi pontot kapunk, amennyi kártya a kezünkben maradt a játék végén, illetve minden 2 sérülés kártyáért 1-1 pont kapható. Az Underground Panic egy nagyon hangulatos megjelenésű, egyedi tematikájú, családi társasjáték. Izgalmas, hogy a játékosoknak el kell dönteniük, hogy a körük végén inkább a pofazacskó pakliukba rakják-e be a kártyáikat, ezzel rontva az ürgék haladási esélyeit, vagy egy-egy pontról lemondva a következő körökre készülnek rá. Egy biztos, ezt senki sem ússza meg szárazon.